Én Tímer Jászmin Anna vagyok, és ez a teáskanna, amit én készítettem. Az a lényege, hogy, ebben a részében mindig ugyanannyi tea marad. Itt van a kiöntője. Na, az a lényeg, hogy ezt a részt kell megtölteni vízzel, de akár ezt is meg lehet. Az a lényeg, hogy kb. Ugyanannyi legyen bennük. És így. Itt van a pohár, és ahogy öntöm, ugyanannyi marad. Mert azon az anyagdaramon keresztül átjön a másik pohárból.